A művészeti kar épületében beszélgettünk Vas Bencével, például arról, hogy milyen hagyományokra tekintenek vissza ezek a vizsgakoncertek. Amikor elkezdődött a művészmester énekszakos képzésünk, annak a részeként az a követelmény, hogy az utolsó évesek, tehát a diplomázók egy opera bemutatón vesznek részt, főszereplőként, és hát ez automatikusan szülte, hogy mi magunk fogunk színpadra állítani, vagy egy opera kivonatot, vagy egy teljes operát. Minden év tavaszán a diplomakor kell egy opera bemutatót tartsunk, és hát ha van egy szimfonikus zenekarunk, van operaszakos hallgatónk, vannak rendezőink, akik tanítanak nálunk, akkor kézenfekvő, hogy mi magunk próbálkozunk ilyesmivel. Egyébként nem egy könnyű vállalkozás, tehát 25-30 embernek kell mögötte dolgoznia, hogy ez az opera megjelenjen. Azt gondolom, hogy a közönségünk, aki eljött ezekre a produkciókra, azok mindig élménnyel távoztak, és a visszajelzések mindig pozitívak voltak. Nyilván, ha nem ment volna, akkor nem csinálnánk egyrészt, vagy nem így csinálnánk, de nagy, hogy is mondjam, szöges útváltásra nem volt szükségünk. Tehát nem volt olyan, hogy rossz irányba megyünk. A Kodály Központtal jó az együttműködésünk, a pannonfilharmonikusokkal is, ők sokat segítenek ebben a marketing részében, mi is próbálkozunk, hát önök is azért vannak ebben jelen, mert hát ez egy izgalmas dolog, hogy van itt 18-20 ezer diák az egyetemen, és hogy ők hogyan vonzhatók be a nagy hangversenyterembe ilyen programokra, hogy ilyen kultúra vevők legyenek, vagy kultúrafogyasztók legyenek, vagy egyáltalán az életük része legyen az, hogy kultúrát hallgatnak, operát és komoly zenét. Ez közös érdekünk a filharmonikusokkal, a Kodály Központtal. A diplomakoncert felbecsülhetetlen érték az énekesek számára, és az Orpheus az Alvilágban című operett kiválasztásában is az ő szempontjaik állnak az első helyen. Jobb esetben azért nem most találkoznak először ilyen kihívással. Tehát azért az elmúlt években azok, akik most szólisták, vagy most főszerepeket játszanak, ők kisebb szerepeket, más szerepeket játszottak már operákban, szóval ők belefolynak ebbe az egész életbe itt, amíg itt tanulnak, meg külső helyszíneken is, úgyhogy részben azért rutinnal bírják ezt csinálni. Alapvetően azért az a szempont, hogy akik diplomáznak, nekik milyen hangfajuk van, és hányan diplomáznak milyen hangfajjal. Mert ez azért nagyon beszűkíti a lehetőségeket. Ugyanis, ha nagyon extrém állapotunk lenne, 3 szopránunk lenne, de nem lenne basszusunk, akkor olyan operát kell keresni, amiben 3 szopránra szükség van, de nincs benne basszus. Vagy ha van benne basszus, akkor kerítenünk kell egy basszust, aki esetleg külsős. Tehát a szereposztás alapvetően meghatározza. A produkció egy 2 órás, 2 részes teljes operettként fog megvalósulni a Kodály Központ színpadán. Úgyhogy jó ez így. Én nagyon örülök neki aztnak is, hogy önök itt vannak, és megosztják a mi tudásunkat, vagy azt, amit mi gondolunk, vagy csinálunk a nagyvilággal, meg a diáksággal. Hajrá, és köszönöm, hogy itt voltak.